Indíts be a motort. Hova? A rendőrautó. A rendőrautó sokkal gyorsabb és tapadósabb a kereke. Basz. Várj egy picit, Koc. Halló? Halló? Volt. Na, Semmiben. Megnéztük a dolgokat. Mennyi, igen. Tisztelet, tisztelet. Te mit csinálsz? gyere már visszaértem, bazd meg. Ó, ne szólalj meg, sétálgassál. Az baj lesz. Jújúj! Én van, gec. Meghalok, gec. Meghalok, bazd meg. Meghaltam, kurva életbe. Elbújtunk. Kibújtál? Te hol vagy? Meghaltam, kiestem a kocsiból. Oda megött. Nem voltam mögött. Hívjak rád mentőt? Tudok gépetően segítséget kérni. Nyomj gémon. Kérj. Biztosan kérjék szeretne segítséget. segítségkérés kéne a mentőszolgálat számára. Eskü nem rúgtam belé. Ha már teljesen időben, ha meghaltam. Vagy eljátszom, hogy én vagyok a portás. Milyen portás? Mondd azt, hogy elütöttek. Megmondom, hogy átgázoltok rajtad, geci. 3-an. De azt nem mondjad, hogy meghaltam, csak meg vagyok sérülve súlyosan. Mentőhoz vagy? Mondod, súlyosan megsérült a testvérem. Átgázoltak rajta. Igen? Megnézzük, uram, nyugodjon meg, hogy mit tehetünk, jó? Nem, semmi baja. Hát, reméljük. Menthetünk. Jó? Ez egy nagyon jó hír. Elkezdem az újraélesztést. Fejet is tudunk tenni? 5-ös BMW volt. Hát, azt nem én nálam. De beviszem önöket a rendvédelemhez, jó? Rendben. Ezt minden lehet, lebukunk, visszanézték a kamerát, geci, még egy maszkrin csaltunk. Közben meséljen a testvérére, gyógyszerérzékenysége van-e? Nem tudok róla, most jöttünk csak újra kapcsolatba, mert anyáink azok különbözőek, ilyen, hát én rumungró vagyok, ő meg rendes fehér ember. Aha. Mondjad neki, hogy a kamagrára... Megismertük egymást. Mondjad neki, hogy a kamagrára... allergiás vagyok. Jó van, uram? Azt a... Már is mennyivel jobban vagyok. Kicsit oda csücsüljön le. Üljél le, fiam! Üljél le! Felteszek néhány kérdést. Hogy kell leülje? Hány ingere fejfájása? Van-e? Halló? Halló. Nem, jó vagyok, köszönöm. Jó, el tudja mondani, mi történt ennek? Hát itt nagy fényt láttam, aztán hirtelen dir, dur, csit, csat.
nagy lófasz, bele basztak engem a betonfalba, de egyébként hál' Istennek csak éppen megsúrolt a dolog, de az elég volt, hogy eszméletemet veszítsem, úgy látom. Így van, így van, így van. Tajszámát el tudja mondani az út? 736. Parancsoljon. Az újraélesztésről itt van egy számla. Ha netalántán kettős látás vagy oktalan hányás lépne föl, jöjjön be a kórházba, megvizsgáljuk, mert akkor kapott egy enyhe agyrázkódást is. Értem, és hogy kérdezzem már meg, hogy mennyibe kerül ez az újraélesztés? Ez 80 000. Akkor nem lehet, hogy inkább megöl? A baj, mivel a számlát átadta. Rendben van, jó van, jó van. Elvigye magukat valamerre? Igen, Nem köszönjük, már jön a fúr, nem, köszönjük, jön a fúr. köszönjük, jön a fúr. Jó, vigyázzanak magukra. Nagyon szépen viszlát. köszönöm szépen, további szép estét. További szép estét. Maga a hősöm. Köszönöm, uram, vigyázzon magára. Köszönöm. 80 000, geci. 80 000. Ez szopni. Ezt a számlát se fogom befizetni. Hol a kocsi? Lepakolva. Hol úgy elkezdtem szakadni a rögést, a húba az meg... Ha megszédültem, geci. Mi történt? Szédültem. Nagyon szépen leerpésztem, én amúgy a mondó vagyok. Találtam, mehetünk. Játszunk ilyet, mit szólsz hozzá? Ne vezessek én? Hát, nyugi. Jó van, jó van. Még hozzá kell szoknom ez a gyors autókázáshoz, meg a izéhez, mindenhez. Jó. Még bennem van a cigányzót is. Bazd meg! De ki leszünk baszva, édes Istenem! Hogy érted, hogy ki leszünk Hogy érted, hogy azt tudom, mit művelünk itt a időket? Itt van valaki, ezt a kocsit ki kell nyitni. Vaj, bassz meg, ez a kocsi, amit mi loptunk el! Ez az a kocsi, amit Aha. Csak újraépült a kerítés, felállítódott, az bebagolt. Na, üt! A törvény nevében álljon félre! Nem fog félreállni? Álljon meg! Húzódjon le a gépjárművel, ha megkérhetem. Álljon félre. Húzódjon le. Kérem, szálljon ki az autóból. Hagyd csak. Na most mi legyen? Kiszállunk, azt legizoltatjuk. Jó napot kívánok! Legközelebb valami hangos valamit szóljanak, már nem hallottam, hogy mi zúg. Próbáltunk szólni, de sajnos topára ment a kocsiba, nem lehet hallani. Ja, Mint ahogy látja, egy kicsit meg van viselve. látom. Szeretném... Meg nem bírom, geci. Iratait szeretném elkérni. Illetve a jogosítványát, C-s jogosítványt. Te csak kirak már. Jó, rendben van. Jó, menjen nyugodtan. Jó munkát és balesetmentes Jól munkát lövöldözz kívánok. meg. Köszönöm szépen, hallja? Semmi baj, mert szanaszélőm az agyukat. További szép munkát. További szép munkát. Kicsi nem kéne felvételezni a új rendőrnek. Megoldom én, geci, pacakba. Melyik a megafon, bazd meg? Megafon kéne. Melyikkel lehet a megafont használni? Kapcsolom már. Mi lenne, hogyha beállnánk a izére, a átmenő helyre? Hova? Ide, itt van az átmenő hely. Van a napot. Közúti ellenőrzés. Szerintem nem.
Nem, biztos Basz meg, nem. szállj be! Ezek szvatosok! Nem. Úristen, lebuktunk! Jön meg! Meghalok! Ne! Szerintem meneküljünk. Azon vagyok, bazd meg! Ellepazd. Ellepazd. Kapcsolt ki a szart. Csak te tudod! Nem bírom! Kétszer jön meg a kút! Itt az ég faszába követni fognak minket, ameddig megy a sziréna. Igen, akkor... Kapcsolt ki valahogy, kurva életben! De mit kapcsoljak ki? Nem, ki van kapcsolva. Cseréljünk, lerázom, cseréljünk, Mi lerázom. az, hogy cseréljünk? Mit akarsz cserélni? Hát, válljunk félre! Hogy mit szeretnél, Geci? Joke-olt ki, valahogy csinálj valamit vele. Valami legyen. Valamit csináljál már vele. Megoldom. Kocs! Be van szarva a kocsi! Megállt a motor! Helikopter van! Kocs! Ne ugorjon már le a hídról, hát maga hülye? Jó napot! Na, Ez az tegye úr fel, kérem, a kényszerített két engem! kezét. Nem tudok mit csinálni! Rárakom az úr két kezére a bilincset. Hát ilyen az meg leugrik a hídról, hát én azt nem hiszem el. Haló? Meg van bilincselve. Elnézést, véletlen volt. Itt állok meg bilincselve. Ember. Meghaltál? kurva életbe. Remélem meghaltál. Rúgtam a hídról. Rátérdetlek jó erősen az úrnak a hátára szépen, hogy ne nagyon szabaduljon ki a bilincsből, mert nem leszek boldog. Köszönöm szépen, idejövök, elkezdem kísérni az úriembert. Rád fogom fogni. Nagyon Te úgy is fájdalmas, meghalsz, ugye? Szégyelje magát az úr. Én halott vagyok, de engem föl fognak szedni szerintem. Gépjárműbe, Nem fognak felszedni. És írok egy pánikot, hogy elkaptam a lopott autót. Már megkérdezhetem, hogy miért tulajdonították el a Park Rangerek autóját? Teljesen természetesen megkérdezheti, de mondom lesz kihallgatás, ott is elmondhatom, nem? Gondoltam volt megkérdezem. Igen. Aha. Azt hiszem igen, úgy tudom. Akkor az autót nem próbálj meg megállapni. Dehogy nem. Nyomj eddig. De nincs nálam semmi sem az. Nézzed a csávót, hogy jön-e vissza. Ben van, okmányozik bent ott. Na jó van, én nem mehem. Próbáld meg ellopni, ha elved. Nincs nálam, Geci, mondtam. Adok egyet. Tessék. Jár a motor, hogyha esetleg besülsz. De sötét az ablak, lehet bent van valaki. Nem lehet? Sose tudod meg. Nyomjad neki. Mit feszíted? Most már azt csinálod? Mi van? Adjál még egyet! Adjál még egyet! Itt van, bazd meg, tessék, itt van 3. Meg vagy? Mehetünk? Mehetünk! Na. Nem mondod amúgy. Ez geci gyors az autó, bazd meg! Hát elmegy neki az Hova? énnek. Hova?
Hát mit tudom én? Garázsba el tud parkolni? Még biztos nem tud úgy ellopni, hogy tiéd legyen. Hadd nézzem. Hogy tudom ide berakni, hogyha be tudom rakni? G-vel. Ki kell szállni, és G? Nekem itt már kihozza, nem? Nem engedi neked, nem engedi neked. Jó, menjünk egy kicsit arrébb, azt vegyük széjjel. Így is jó. Mi? Hát nem kell szétvenni, használom, amit tudom. Meg kell egy csomagtartót, nézted mi van benne? Nem néztem, Geci. Hallott, szemét van benne, geci. Pelészes zsemle van benne. Várjál. Várjál. Üres Geci. Hát ezt nem értem, geci. Te balfasz. Hogy Várjál, néz ki az autó? Ellopom, te vigyed az egyiket, én viszom a másikat. Melyiket viszed? Ez. Te bal! Nem mű... Na, szarfék! Nem mondod. Na menjünk gyorsan! Oszt kurva. Mi van? Mi hangja van, bart meg? Mennek utána. Itt mi a faszom van? Ott nagyon sokan vannak, nagyon sok autóval. Menjünk innen, menjünk innen. Menjünk el, gyere balra. Várjál. Hova? Mindjárt megmondom. Küldj oda a GPS koordinátát. Jó. Keresek valami biztonságosabb helyet nagyjából. Keci mit megy, bozd meg? 270. Küldöm. Mit csinál? Küldök neked. Helyzetmegadás, tudod? Meg vagyok? Itt vagyok. Hűd alatt vagyok. Na menjünk még beljebb. Ó, biztos nem találunk. Ebben van GP, ebben van izé, Geci, nyomkövető, vége van. Menjünk be, igen, van ide. Nézzük meg mi van benne. Semmi. Ja, már azt is megnézted? Már megnéztem Na, akkor azonnal. beszállok melléd, ezt verjük szét ezt a kocsit, beszállok melléd. Vegyünk még vagy 20 ilyet, vagy 10 geci. Azt rámoljuk Üres. kifele a kocsikat. Gyere, basz meg! Te, ne engem!
8% hátén van. Hagyjadjak, odaadom a feszítővasat. Ja, hát a kocsiban van. Nekem nincsen sok HP-m. Figyelj már, nálad is kivilágosodott minden? Igen. Hát el kell menni nézélni amúgy. Valami gyógyszer dologba. Normális vagy, geci? Bazd meg, jó vagy? Ja. Bazd meg! Miből van ez az autó? Melyek? Várjál, nagyobb sebesség kell neki. Na jó, az így. Na megyek, beszállok, vegyünk a sprint. Meg még be 100 ilyen izét. Jelöljél. Mit ezt? Hol a kórház? Legközelebb egy jelöled meg. Basz meg! Hol meg menni? Jobb a bal. Jó van, lopunk egy másikat. Nem már. Asszom, nem borul vissza. Bazd meg! De ne! Na jó van ez így, hagyjuk itt, még nem találni meg minket az admin. Fel se tudok szállni, geci. Vannak olyan ilyenkor? Mozgass, csináld, amit csinálsz? Azt, hallod, megpróbáltam bebújni a csomagtartóba, és azt hitt, hogy valaki már van a csomagtartóba. Bebújtam a csomagtartóba. Na jó, van, annyi, menjünk. Menjünk, mert megtalál a gazdája, azt szétbasz minket, ha ilyen autója van. Na jó van. Én futok, geci. Jössz? Na nyomjad. Akkor sokat nyert ma? De itt egy rendőrautó. Miért nem hiszik el a rendőrautót? Hát, az úgyis, nem? Hát ez már megvan sérülve. Ő utaltanak. Nem lesz meg. Megvan, geci. Hallod, vigyék már a faszomba, azt hogy megnézzük utána. Egyszer kijön a faszi a kaszinóból, mit csinálsz? Már itt a faszi, vigyázz már! Nincs itt senki, geci! Hát aztán hiszem. Menjél, mint akit fúrnak! Ott volt a rendőr. Faszom van így!
Meghalom! Mi? Ne! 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 Óvatosan, basszom ki! Sortáltak a rendőröket! U betű! Nek ennyi? U Kékje betű! van. Jó lesz. Egyszer beindul még. Mondtam. Nem indul. Rak föl egyest be. Nem is közben dupla V. De hallom, de hogy szar a motorja. Sípol, geci. Na jó van, akkor menjünk. Tudom, hogy csak azért is. Megnézzük, hogy van-e hátul fegyver. Na hát ugyanarra járt az asszony, csak neked nem. Pike? Nem. Valaki? Megvan. Futunk. Menjünk már innen először. Geci, mi a faszom ez? Nem működik, itt nem. Nincs fizika. Azt szerintem nagyon mennyi. Elloptunk egy rendőrautót. Fussunk, geci! Hogy lehet szirénázni? Én nyomom a kettest. Ezt fel akartad törni még egyszer az autót? Megnyomtam kettest véletlenül. De lehet szirénázni, de hogy tudok szirénázni? Most szirénázok. Jött a szirénázon? Na, én nem látom. Én szirénázok, aha. Na jó, utáljunk lassan a Jönnek végén. utánunk. Fordulj le valahol, vagy követnek-e. Jobbra fel, faszom hegy tetejére. Te mit csinálsz? De börtönben leszünk egy életünk végéig. Na gyorsan Talál. szálljunk ki, azt hagyjuk itt. Hagyjuk Nem itt. talál! Nem tudja! Nem tudja! Jaj, szaladj, bazd meg! Ez te vagy? Nézd meg a csomagtartót! Nincs benne semmi!